Sziasztok srácok, én Jancsi vagyok, és ebben a videóban meg fogjuk kérdezni a ChatGPT-t, hogy csináljon nekünk olyan találós kérdéseket, amik a Brawl Starsról szólnak, és megpróbáljuk kitalálni a karaktert. 10 kérdés lesz, és 5 életem lehet. Tehát, hogyha hibázok 5-ször, és nem találom el a karaktert, akkor bizony abba marad a videó. Na, lássunk is hozzá. Nos, mivel megvan a kérdés, most megvárjuk, hogy generálja nekünk az elsőt. George, közelharcos, és egy Charles Lang utána. Teleportálni tud, és gyakran az ellenfél mögött tűnik fel. Ki ő? Hát a Charles miatt amúgy Edgarra gondoltam, de ez valószínűleg Cordelius. Cordelius. Nézzük, hibáztam-e vagy nem. Ez az, helyes. Ennyi. Egy géppuskát használ és folyamatosan sebez, amíg lő. Minél tovább támad, annál veszélyesebb lesz. Ki ez a karakter? Na most, géppuskát csak egy karakter használ, szóval ez könnyű, ez Colt. Reméljük, jól tippeltünk. Amber, mióta használ Amber? Mindegy. Amber egy fákját használ, de mindegy. Egy dobálós karakter, aki pattogó támadással sebez, szuperével ugrik és nagy területet rombol. Ki ő? Na most van Barley. Barley egy dobálós karakter, de ő nem tud pattogni. Területet rombolni se. Sprout se tud területet rombolni. Hát ez valószínűleg Dynamite lesz. Dynamic. Helyes, Dynamite, nice. Ezt eltaláltuk. Egy mesterlövész, aki egyetlen lövéssel hatalmasat sebez, szuperével egy erős lövést ad le, ami átüti az ellenfeleket. Ki ez a karakter? Hát ez egyértelmű, hogy Mandy. Eddig szerintem, hogyha ez is helyes, akkor nagyon jól állunk. 4 kérdésből egyet nem tudtunk. Ez egy tankos karakter, aki közelről pusztít. Szuperével hatalmasat ugrik az ellenfelek közé. Ki ő? El Primo. Hát remélem El Primo. Helyes, ez az El Primo. Jók vagyunk. 6. Ez egy zenész karakter, aki hanghullámokkal támad, szuperével meglöki és hátra löki ellenfeleket. Ki ő? Zenész karakter, aki hanghullámokkal sebez. Szuperével meglöki. Hát ezt nem tudom, ezt nem tudom. Na, ez vagy Poco vagy James, de szerintem Poco. Janet. És mióta löki meg a szuperével az ellenfeleket? Na mindegy. 6 és 2-szer hibáztunk. Lopakodó karakter, aki láthatatlanná tud válni, közelről nagyon veszélyes, és gyorsan lecsap. Ki ő? Hát ez egy legendary karakter, Leon, szóval ez egyértelmű. Szép, szép. Már csak 2 kérdés van, és eddig nagyon jók vagyunk.
Egy dobálós karakter, aki falakon át támad. Szuperével mérgező területet hoz létre, ami folyamatosan sebez. Ki ő? Hát az a baj, hogy ezzel már most 2 karakter van eszembe, de remélem, hogy az, akit most írok, Barley lesz. Ez az Barley, már csak 2 kérdés van. Egy lövész karakter, aki töltés közben erősödik. Ha teljesen feltölt, az egyik legnagyobbat sebzi a játékban. Ki ő? Egy lövész karakter, aki töltés közben erősödik. Hát ez valószínűleg Mandy. Remélem Mandy lesz. Nem jó. Piper. Jó, bocsi. Egy különleges karakter, aki árnyékokat idéz meg. Szuperével egy másik dimenzióba zárja az ellenfeleket, ahol csak 2-en maradnak. Ki ő? Árnyékokat idéz meg. Hát ez Cordelius ugyanúgy. Lily nem lehet, mert a Lily az nem idéz meg árnyékokat. Crow. Hát srácok, 3 hibám lett. Köszönöm, hogy itt voltatok ebben a videóban. Sajnálom, hogy rövid lett. Én Jancsi voltam. Ha tetszett, dobj egy lájkot, és ha szeretnéd és még nem tetted meg, iratkozz fel.